Sziasztok! Ez itt a Minecraft, vagy Mesterem céljátékos mód második része. Hát, mint az előbbi résznél említettem, hogy házat fogok építeni, egy emeleteset. Ennyi, hát úgy nagyjából az előbbibe ennyi rész fér bele, de már mellé mondtam, mert már elkezdtem. Most elkezdem építeni az emeletet, utána még csinálok egy kertet. És még én is itt vagyok azért. Hát, Nagy Marci a legjobb barátom itt ül mellettem, és hát azt mondtuk, vagy hát, hogy azt mondtam, hogy Nagy Marcinak, hogy szerintem Marci ez a Minecraft, vagy Mesterem céljátékos mód házépítés, ez durván bele fog férni úgy 3 részbe, És most az itt a mert hát, második. és ez most így a második, tehát, hogy így, akkor most elkezdem így építeni a tetőt, utána majd szépen berendezem. Meg persze csinálok kemencét, meg csinálok meg csinálok bele egy konyhát, abba teszek bele úgy egy falusit, amit így ilyen szakács, vagy ilyesmiek. Most a tetőt csinálom éppen, de És ez az első 3 részben, vagyis hát... az első 2 részben az lesz, hogy megépítjük a házat. Baszki, már jönnek a... Vagy semmi csúnyát mondtam, véletlen volt. Már jönnek a denevérek, úgyhogy gyorsan mindjárt most ráhagyom a... Bassz. És kizárod magad. Ott vannak már szörnyek, basszus. De nem ölnek rá a tényleg. Tudom. Ajtót tegyél. Majd teszek. Most kiveszünk egy fákját, és világítsuk ki. Így. Oda is. Akkor most menjünk fel. Ide is tegyünk persze egyet. Ja, ott csak nem csináltam meg. Ja, várjunk, addig az ajtót nem csinálom meg, ameddig kifákjálom, addig úgy nem az, hogy a fény ide csalja a szörnyeket? Nem támadnak. De mondjuk úgy lenne, hogy meg rám támadnak, akkor már jönnének? De nem ölnek meg, mert nem támadnak rád, mert kreatívban vagy. Hát, oké. Most mindjárt végzek. Oda is tegyünk egyet. Így. Mindjárt teszek ilyen, nem tudom, hol aludjak. Lehet, hogy itt az az ajtó mellett, de nem vagyok benne. Biztos még ajtót se tettem el, bamba vagyok, de nem baj. Akkor most keresünk ágyat. Oké, akkor aludjunk itt lent. Szóljál, ha 9 perc, 10 másodpercnél lesz jó. Jó. Itt. Ok. Mert a gyerekek, én nem mentem fifázni, amíg Marci elhúzta a házat. Akkor szólj 9 perc, 10 másodperc. Oké, hát akkor most... Nekem. Jó. Ordibálják ki. Oké. Most akkor feküdjünk le. Csicsikálni. Jó éjszakát. Sziasztok. Hát most akkor felébredtünk. És akkor megyünk csinálni a kertet. Tegyünk egy persze egy ajtót is, mert már akkor nem lehet nyugodni, de nem érdekes. Tegyünk tőgyfa ajtót, tehát akkor most akkor itt jön egy denevész, meg akarom, ki akarom mindjárt nyitfantani. Ugye vagyok, már elfelejtettem, hogy lehet repülni. Hát hagyom akkor az egészet. Nem a játékot, hát üssük ki a földet, mint már nem áll, hogy
nem baj, akkor hagyom az egészet, akkor majd lesz ott valami. Beszéltünk ott a felületet. Biztosan. Ok. Hát akkor most. Beszéljünk dolgba. Jó. Most itt bedeszkázom, mert egyszerűen olyan gyerek vagyok már, hogy elfelejtem, hogy most hogy hol van, meg hogy hol vagyok. De hát most az jutott az eszembe, hogy ide, hogy ja, tényleg, hogy keresek ilyen növényeket, és sötét tölgy, fenyő. Oké, és akkor hát valahogy úgy szeretném, hogy úgy és akkor váljunk. Ok, nem. Bárcsak esne az eső, az még mindig ott van. Nem érdekel, hát Csinálják olyat, hogy mutassa az arcot. mit csinálja. Mindjárt egy pillanat, csak Mi? Ja, most nem bírunk, mert felvétel. hát csak A kontrollert itt vagyok. most akkor mi is jutott. Na, halljátok gyerekek, nem tudom már mi, ja igen, na, csinálok egy vagy hát, keresek egy chestet, amíg az itt van. És most tegyük le a chestet, dupla chestet, mert ezeket a dolgokat én most kiteszem. Hát várj, most mik is kell nekem? Nem kell. Oké, kitettük, és teszek, várjunk, igen, csinálok diaszettezést. Ok, na. Várjunk csak. Tűzzünk. Most ezeket a cuccokat is kiteszem. Hát, pont nem vagyok még profi, de az meg mindent megteszek ilyet, hogy olyan legyek. Na most akkor kimegyek egy kicsit szétnézelődök. Akkor ott vannak malacok, lovak. Hát, úgy látom, malacozés sok van, és akkor kinyitfantok egyet-kettőt. Kaptam 3 húst. 6, 4, 6. Lovacska se kell nekem. Jó, igaz, hogy meg lehet, kaptam egy bört. Menj már. Pusztulj. Hát, most is szétnézelődök, de már nincs kedvem, úgyhogy tűzök innen kifel, azt megyek a házikomhoz. Gyors. Eléggé ronda lett. Hallod, nagy, mindjárt letelik. Gyere!
Sziasztok!